Szép jó estét kívánok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit, Debrenti László vagyok. A ma esti vendégünk dr. professzor HOGNE VIK. Dr. professzor HOGNE VIK nevéhez köthető több mint 80 nemzetközi publikáció. Ezek allergia, étrendkiegészítők témájában. A professzor úr mind a gyógyszeriparban, mind az étrendkiegészítő terén komoly nemzetközi elismerése van, és nagyon komoly termékfejlesztési tapasztalatai vannak, nevéhez köthető több omega-3 terméknek a dokumentációja, és a professzor úr részt vett egy olyan vitaminnak az újrafelfedezésénél, amit 1900-as évek elején, konkrétan 1929-ben fedeztek fel, és közel 2 évtizede újra felfedezték ezt a vitamint, a K2 vitamint, és a professzor úr ennek az egyik oszlopa. Az előbb beszélgettünk a professzorral néhány szót, és nagyon fontos az az információ, amit fog nekünk ma este adni, és figyeljetek nagyon nagy odaadással, mert valamit tud a professzor úr. Neki az apukája 94 éves, és higgyék el önök, hogy ez egy olyan információ, ami eszenciálisan fontos a mindennapi életünkhöz, és nem csak 94 éves az apukája, hanem 94 éves és fit. Úgyhogy nagyon nagy figyelemmel figyeljük a professzor urat ma este. Az omega-3-ról fog beszélni, a full spektrum omega-3-ról, ennek a fontosságáról, full spektrum omega-3 tesztről, valamint a K2 vitaminról, a D3 vitaminról, és a K2 és a D3 vitamin tesztről. A magyar hangja a professzor úrnak Róth Róbert lesz, szeretettel köszöntünk téged is, és át is adom a szót a professzor úrnak, és mindannyian kövessük nagy figyelemmel. Szép estét és legjobbakat. Thank you very much, László. Hogne, I think László did a very perfect edification about you. So I think it's time to rock and roll. Okay, so thank you very much for inviting me to this presentation. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtatok engem erre a ma esti előadásra. And now we will go through some of the most important things for your health. És most egy pár igencsak fontos lépcsőfokán fogunk átmenni az egészségnek. So my background is a medical education, and I've done a lot of very scientific things during my medical life. Igazából az én hátteremről azt kell tudnotok, hogy kimondottan orvosi jellegű, és az önéletrajzomat tekintve rengeteg orvosilag megalapozott tudományos munkát viteleztem ki. But one of the most fantastic periods of my life is just now. De az egyik legfantasztikusabb periódusa az életszakaszomnak az, amit mostanában élek meg. And that is to be allowed and the privilege to be the chief product developer or officer in ecology. És pedig ez nem más, mint hogy lehetőséget kaptam, megadatott számomra az a lehetőség, hogy az Ecology AS vállalat, norvég vállalatnak lehetek a fő termékfejlesztő, kutató, orvosa, igazgatója. And through this job, I am able to meet a lot of nice, interesting people interested in staying healthy. És ennek köszönhetően, ennek a munkának köszönhetően természetesen nagyon sok intelligens, érdekes személyiséggel találkozhatok, akiknek ugyanaz a cél kitűzése, és pedig, hogy az embereket egészségesen tartsuk. So today we will then together talk about the importance of omega-3 or vitamin K2 and of vitamin D to have a healthy and long life. És igazából ma este az omega-3 tehetetlen zsírsavról, a K2
illetve a D3 vitaminokról fogok beszélni, hogy egy hosszú és egészséges élet elé nézhessünk. And this picture says something about that the genes is important, of course, how you will live. But even more important is how you live, your lifestyle, and what you eat. Ez a kép sokat elárul arról, amit a képernyőn látnak, mégpedig az, hogy a génjeink igen fontos szereppel bírnak, közel 30%-kal, hogy a képen látható, de még ettől is fontosabb mindaz, ahogyan étkezünk, és maga az a fit életforma, a mozgás, amit beleteszünk. And therefore, in this 70%, omega-3, K2, and D3 represent a substantial part. És igazából ez a 70%-ban, amit itt látunk, az omega-3 területlen zsírsav szerepe, a K2, illetve a D3 vitaminnak a szerepe eléggé lényeges. In Norway, we have been eating fish for many hundred years because meat were not available. Mi norvégok hosszú évszázadokon keresztül halat fogyasztottunk, ugyanis nem volt lehetőségünk hozzáférni másféle húsokhoz. And that may be one of the secrets that Scandinavian people have been living rather long, if even it has been a hard, tough working life. És igazából talán ez a titka annak, hogy a skandináv országok állampolgárai, mi norvégok, annak ellenére, hogy egy elég szívós élettel találkozunk, egy elég életteli, mondjuk úgy erős alkattal bírunk. So the recommended intake of omega-3, healthy fatty acids, omega-3, every day should be around 1.5 to 2 gram. És amit kell tudni, hogy az átlag napi ajánlott bevitel például az omega-3 területlen zsírsavakból az 1500 mg-tól 2000 mg, 1,5, illetve 2 g kellene legyen naponta. And that represents that you should have fish as a main meal for dinner 4 to 6 times a week. És ez valójában annyit jelentene, hogy az étrendünk fő alkotóeleme heti 4-6 alkalommal vacsora gyanánt nem más kellene, hogy legyen, mint a hal önmaga. And we know this is not possible, and that is why we have made the pure Arctic oil as perhaps the best omega-3 product in the world to let you have the opportunity to stay healthy. És tudjuk, hogy ez szinte lehetetlen megvalósítani, és éppen ezért fejlesztettük ki a képen látható omega-3 területlen zsírsavba gazdag termékünket a Pure Arctic olaj név alatt, hogy a lehető leghosszabb ideig ősünk hozzá ehhez a mennyiségű omega-3-hoz, és ez biztosítja számunkra a lehető legjobb egészséget. This picture says something about the ratio between omega-6 and omega-3 in your body. Ez a képen látható kép, fordítsam meg a szót, azt mutatja pontosan, hogy hányszor van több omega-6 molekula az omega-3 mellett. If we eat sufficient and get sufficient amount of omega-3, the ratio between omega-6 and omega-3 should be 3 to 1 or lower. Igazából, hogyha elegendő mennyiségű omega-3-at juttatunk be a szervezetbe, akkor ez az omega-6, omega-3 arány a nagyon magas 15 az 1-ről lecsökkenthető 3 az 1-hez, tehát egy omega-6 molekula mellett 3 omega-3 kéne legyen. And if you then have higher ratio, that means too much omega-6 in your body, you are more prone to a lot of diseases and health negative things. És hogyha ez az arány, tehát magasabb, tehát mint a képen láthatjuk, magasabb jelenben van az omega-6 molekuláknak a száma sejtszinten, akkor valójában
egy sokkal erőteljesebb kitettséget mutat a szervezetünk a betegségek, illetve a különböző negatív egészségi mutatók irányába. So this is why I hope you understand that you need omega-3, period. És igazából azért gondolom, hogy amit itt láttok, pontosan kihangsúlyozza, hogy miért is kell omega-3-ból eleget fogyasztanunk. And when you then look into different omega-3 products, just to be proud, I think that the full spectrum omega-3 from Ecology may be the best product there is to give you the amount of omega-3 you need. Igazából, hogyha górcső alá vesszük a rengeteg omega-3 terméket, akkor büszkén kijelenthetem azt, hogy a teljes skálájú omega-3 készítmény, amit a képernyőn látunk, azon ritka termékek egyike, amelyekkel mi rendelkezünk, és amelyet fogyasztásra tudunk kínálni. So in this presentation, I'll just show you that we have a sustainable fishery that gives us the fish to the oil. Igazából itt a képernyőn lehet látni az MSC pecsétünket, amely azt mutatja, hogy önmagáért beszél, hiszen egy fenntartható halászat jegyében készülnek maga a termékeink. We have got reward as the best taste omega-3 oil there is. Ugyanakkor rendelkezünk ezen a képen látható superior taste ízminősítéssel, amelyik a legjobb ízvilággal tüntet ki bennünket világszinten. And we have combined the oil with a test where you can identify if you have the right amount omega-3 in your daily intake. És az olajunkat pedig kombináltuk a képen látható orvosi tesztünkkel, aminek a segítségével a vérből ki tudjuk pontosan mutatni azt, hogy elegendő omega-3-at fogyasztasz, vagy sem. In addition, we have included perhaps the best organic olive oil there is from Crete. Termékünkhöz természetesen hozzá társítottuk a világ legminőségibb organikus olívaolaját, ami létezik Krétáról. So therefore, through pure Arctic oil, we have the combination of the healthy Nordic Scandinavian diet with fish and a healthy Mediterranean diet with olive oil. És a termékünkben egy palettán tudtuk egyesíteni az egészséges skandináv étrendet, ugye a halolaj formájában, kiegészítve ezt az egészséges mediterrán étrenddel az egészséges olívaolajunk tekintetében. So therefore you should trust that we give you the best product possible, and if you know that you need omega-3, the EQ Pure Arctic Oil should be the choice for you. És igazából ezért is érdemes megbíznótok bennünk, hiszen a képernyőn lehet látni, hogy a jelen pillanatban elérhető legtisztább, legmegbízhatóbb forrásból rendelkezünk omega-3-mal. This is a picture that visualizes all the fatty acids from fish found in pure Arctic oil. A képen található skálán lehet látni a teljes spektrumát, vagy a teljes skáláját a tőkehal olajban fellelhető telítetlen zsírsavaknak. And each peak on this figure represent one specific fatty acid. És minden egyes ilyen kiugró kis tüske, amelynek a végén van egy C meg egy szám, az valójában az adott telítetlen zsírsavak skálájának egyikét jelképezi. And just a few of them are classified as omega-3 fatty acids. Ezek közül jó párat úgy azonosítanak be világszerte, mint az omega-3 telítetlen zsírsavak. Recent research has shown that
some of the other fatty acids here are extremely important for your health. Ugyanakkor nem olyan rég fejlett orvosi kutatások eredményeképpen ki tudjuk jelenteni, hogy a többi, amit a képernyőn lehet látni, pontosan ugyanolyan élettani fontossággal bírnak, mint az omega-3-ak, és ezek benne vannak a mi olajunkban. For example, the acid C22-1, N-1, C22-1, N-1, do you recall that? Igen, a C22-1N11-es típus, amit ott látunk a képernyőn. Yeah. That oil is called cetulleic acid. What kind of acid? One more? Cetulleic. Ez a cetulleic zsírsavnak nevezett területen zsírsav. Now we are deep into science, yeah. Úgyhogy most elég mélyen belemásztunk például ezzel a kifejezéssel is területen zsírsav körülölelő tudományba. But this acid is shown to improve and enhance absorption of other omega-3 fatty acids. Ennek az egy területen zsírsavnak a jelenléte például arra hat ki, hogy milyen arányban, milyen szinten tud felszívódni az összes többi más területen zsírsav omega-3 típus. So this is an example that in the full spectrum oil, you will take advantage of all these fatty acids. If you buy a concentrated omega-3 product, you will not have these other health benefits. És amit szeretnék ezzel kiemelni, az, hogy ebbe a típusú termékben természetes formában található mindez meg, úgy, ahogy azt az anyatermészet nyújtotta, és a koncentrált más típusú omega-3 készítményekben éppen ezért ezeket a többi full spektrum zsírsavakat nem fogod megtalálni. And this is a similar picture of the different ingredients, components in the olive oil in our product. És ugyanezt a teljes skálát az omega-9 területen zsírsav esetében is ki tudjuk mutatni, krétai olívaolajunkról. And when we combine this olive oil picture with the fatty acids from the fish oil, we see that we have the full spectrum of important health ingredients in our product. És hogyha kombináljuk a omega-3, omega-9 területen zsírsavak teljes skáláját, akkor itt mind az összes területen zsírsav spektrumot végig tudjuk követni, amelyeknek mindegyiknek fontos szerepe van az egészségünkre. And every one of these fatty acids has a function in the body. És minden egyes itt látható területen zsírsavnak egy bizonyos funkciója van a testünkben. And for those of you that are interested to learn more about this product and your body, we have now also made the full spectrum report that will be released from the laboratory when you get your answer back of your own personal values. És igazából ezekkel kapcsolatosan bővebben fognak tudni mondjam úgy, a fogyasztóink információt megtalálni abban az orvosi teszttel alátámasztott dokumentumon, amit úgy hívunk, hogy teljes spektrum orvosi analízis, és ezt hamarosan mindenki számára elérhetővé teszünk a webirodánkba, úgyhogy ez is egy nagyon fontos tény. So even if it's true that the more you know, the more complicated it is to get good advices. És tudjuk azt, hogy minél többet tudunk egy bizonyos témáról, annál komplikáltabb lesz, hogy a megfelelő, legjobb információt tudjuk tényleg kihalászni mindabból, amit hallunk és látunk. The conclusion remain the same, that we need more high quality omega-3 to stay healthy as long as possible. És mindezek ellenére kijelenthetem, hogy az a
legfontosabb, amire emlékezniük kell, hogy nagyon magas dózisú, napi dózisú omega-3-ra van szükség ahhoz, hogy az egészséget a lehető leghosszabb ideig fent tudjuk tartani. So here we see what it's allowed to promote omega-3 with. It's good, important for your heart health, for your brain, for your vision, for your immune system, for your blood pressure, and even for your strength and muscle function. Képernyőn található azok az Európai Unióban kijelenthető egészségügyi, mondjam úgy, kiáltványok vagy kijelentések, amelyekkel a mi omega-3 termékünket is elláthattuk, miszerint ez a készítmény nagyszerű a szívnek, nagyon jó az agyunk funkciójának, szoptatós, illetve áldott állapotban lévő hölgyek számára, nagyon jó látásnak, nagyon jó és erősíti az immunrendszerüket, természetesen beállítja a megfelelő vértriglicerid számot, és a vérnyomásra van jótékony hatása, és természetesen mindezek mellett az izomfunkciók jó működését is mind támogatja. One way to convince me, you, and the future users of the product is just to let them test the status of the omega-3 when you meet them, and then test them after they have used the product for some time. Számomra az egyik legmeggyőzőbb bizonyítéka annak, hogy tényleg szükségem van-e, vagy számodra szükséged van-e mindenre, amit itt felsoroltam, az az orvosi teszt, amit a képernyőn látsz, miszerint mi egy ilyen orvosi száraz vércsepp analízist biztosítunk az olajfogyasztásod megkezdése előtt, hogy lásd, hogy neked milyen omega-3 indexed, meg omega-6, omega-3 arányod van, illetve picivel később, egy pár hónappal később meg tudod ezt ismételni, hogy lásd, hogy melyik A pontból hova jutottál, és milyen hatással van az a termék, amit fogyasztasz az életedre. And then numbers are talking. Ugyanakkor igaz az a mondás, hogy a számok önmagukért fognak majd beszélni. And on this slide, it is a rather typical one that we improve the omega-3 index, more omega-3 cells in the cell membrane, and we improve the ratio between omega-6 and omega-3. Igazából itt a képernyő felső analízisben azt látjuk, hogy egy alacsony indexű 4,4-es eredményről képesek voltunk sejthártya külső-belső falán feltornászni az omega-3 természetlen zsírsavaknak a számát 8,8%-ra, míg az alsó kimutatáson pontosan azt lehet észrevenni, hogy a nagyon magas 29,3-szor több omega-6 molekula egy omega-3 mellett az gyakorlatilag nagyot javul és lecsökken 4,1 az 1 arányra az omega-3 termékünk fogyasztásának köszönhetően. Okay, then we move to the other important product, vitamin K2 combined with vitamin D3. Nagyszerű, most már is menjünk a következő húzó termékünk irányába, ami nem más, mint a K2 és D3 vitaminnak a kombója. Vitamin K is combined. It's a K1 that is important for the coagulation system, but our product K2 is important for bone and the blood vessels. A K1 vitamin családról, hogyha beszélünk, arról mindenkinek kell tudni, hogy K, mint koaguláció, tehát véralvadás, abban fejti ki a hatását. Mi termékünk azonban K2 menakinon, az valójában a csontok és a vértérfalakra lerakodott, mondjam úgy, messzesedésre fejti ki a jótékony hatását. And the secret here is that when it was possible to eat fish every day and don't take omega-3 dietary supplements, it is impossible to get enough K2 through food in Europe. És ugyanúgy, ha összehasonlítjuk, hogy
a nagyon gyatra halfogyasztás miatt lehetetlen az omega-3 szintünket kordában tartani, meg szinten tartani. Ugyanezt elmondhatjuk, hogy itt Európában szinte lehetetlen táplálékon keresztül megfelelő mennyiségű K2 vitamint a szervezetbe bejutatni. So here we see some of the health claims or the health benefits we have by taking the combined K2 D3 product from Ecology. It's good for your cardiovascular system, it's good for your bone, but we see it's even important for the immune system and for continue with normal growth and development of most tissues in the body. Igazából itt a képernyőn látható K2-D3 készítményünkről ráruházható Európai Uniós egészségügyi kijelentések, miszerint a K2 vitamin jótékony hatása van a vér körforgására, a szív- és érrendszeri egészségünkre, nagyon erőteljes hatása van az egészséges csontrendszerre, és amit lennebbi ki is listáztuk, természetesen nagyon erős immunrendszer javító hatása van, valamint a szövetekben lezajló normális sejtnövekedés és fejlődése is kimondottan jó hatása van. So, as I said, we cannot get enough K2 in our food, and therefore we should take it all through our life to secure a healthy body. És igazából a képernyőn lehet látni, hogy magát a K2-t ezért, ahogy mondtam, egész életünkön keresztül napi rendszerességgel ki kell egészíteni, hogy ezzel biztosítsuk azokat az élettani hatásokat, amelyre maga a készítmény jó. This is what normally happens with the people, both men and women, if we do not have enough K2 in our body. A képernyőn látható táblázat pontosan visszaadja, hogy mi az, ami lezajlik úgy a hölgyek, mint a férfiak életében, abban az esetben, hogyha nem fogyasztunk elegendő K2 vitamint. We see that on the figure to the right, that already at the age before 40, people lose bone strength and bone density, meaning that they are more prone to fractures. A képernyőn látható kék, illetve piros görbén azt láthatjuk úgy a hölgyek, mint a férfiak esetében, 40 év után gyakorlatilag a csont sűrűségünk egyre inkább veszít a sűrűségéből, és ez egy megbetegedéshez tud idővel vezetni. And on this slide, we can see that if healthy people take one capsule with the 200 microgram vitamin K2 combined with vitamin D3 every day for 3 years, they more or less remain with the same bone strength after 3 years. Igazából ezen található kimutatáson, a kis grafikonokon lehet látni, hogy azok a személyek, amelyeket pirossal jelölünk a felső sorban, azon csoporttal szemben, amelyeket kékkel jelölünk, a placebo csoport, ha legalább napi 200 mikrogram K2 D3 vitamin volt fogyasztva, akkor lehet látni, hogy ez a csont sűrűség gyakorlatilag az évek múlásával is nagyon jó szinten marad. So the red line is the vitamin K2 line, the blue line is the control line, and there we see people lose bone strength and bone density with around 1% per year. És itt azt lehet látni, hogy míg a piros, mondjam úgy csoportban, ugye az évről évre fejlődést, illetve szinte maradást követhetjük le, az alatta lévő kék grafikon pontosan azt mutatja, hogy a kontrollcsoport, majd magyarul a
más néven placebo csoportnál évről évre százalékokba, kerek 1-1 százalékokat, vagy még többet esik ez a csontsűrűség. That was for the bone and K2D3. For the heart, we know that myocardial infarction and heart disease is the main killer death reason in Europe. Igazából ennyit a K2D3 csontunkra kifejtett hatásáról. Itt Európában azonban még egy dolgot kell tudni, hogy a miokardikus szívroham, illetve különböző szív- és érrendszeri megbetegedések viszik a prímet az elhalálozás területén. And this is because the arteries that should give oxygen to the muscles and the body get stiffer, and then the transportation is inhibited and the vessel can be totally occluded. És ez azért van, mert az artériák gyakorlatilag elmeszesednek az idő múlásával, és maga az oxigén ellátás a különböző szív, izomzat, szövetek irányában gyakorlatilag lassul, ugye a képernyőn lehet látni, szinte lehetetlen gyakorlatilag nekik jutniuk ezeken a helyeken, és gyakorlatilag kialakulnak ezek a szörnyű egészségügyi szimptomák. So in a clinical trial, we tested if vitamin K2 combined with D3 could inhibit development of arterial stiffness. És az arteriális merevségnek mondjam úgy, a orvosi klinikai tanulmányozását hajtottuk végre, és megnéztük, hogy ez milyen szinten tud csökkenni, vagy milyen jótékony hatás áll elő, hogyha megfelelő K2D3 szint jut az emberi szervezetbe. And we tested the arterial stiffness by sending an ultrasound signal from the carotid sensor and to the femoral sensor. And the faster the signal go, the more stiff is the artery. És igazából ezt le tudtuk mérni egy úgynevezett ilyen pulzus hullám sebességméréssel, ami a nyaki ütőér, meg az ágyéki ütőér, karotid szenzor, illetve femorális szenzornak nevezzük mi orvosi szaknyelven, és ez pontosan lemutatja, hogy ez a hullám gyorsaság milyen szinten közlekedik a két pont között. And what we found in this clinical evaluation was, number one, that the group with K2D3 had better expansion of the arterial lumen when the blood flow was pushed through. És azt vettük észre, az egyes pont, amit itt most ki kell emelnem, hogy azok a személyek, akik fogyasztottak K2D3 vitamin elegendő mennyiségbe, azon személyeknek maga az útja a vérnek A pontból B pontig egy sokkal kiterjedtebb felületen gyakorlatilag zajlott le, mint a másik esetben. So this means better circulation in the vitamin K2 group. Ez azt jelenti, hogy a K2 csoport fogyasztói között ez a hullám sokkal lassabban ment végig a két pont között. And in this figure, we see that the red bars visualize the K2 group. És ebben a grafikonban lehet látni piros színnel azokat, akik pirosan a K2 csoport fogyasztói. And in the K2 group, the arterial stiffness was reduced during this 3 years observation time. És ez a csoport, amelyik 3 éven keresztül fogyasztotta a termékünket, gyakorlatilag az arteriális merevséget nagymértékben le tudtuk csökkenteni. So the arteries became younger after 3 years by using K2. És az ütőerejek, az artériák valójában, hogy professzor úr így idézőjelben rakta, fiatalabbá váltak azáltal, megfelelő K2D3 vitamin volt adagolva ezen csoport számára. In
the Ecology K2 product, we also have vitamin D3. Az Ecology K2 vitaminjához a mi esetünkben D3 vitamint is hozzátettünk. And D3 works together with K2 to build strong bone. És a K2, D3 együtt dolgozva hatékonyan kifejtik a munkájukat ahhoz, hogy megfelelő csontozattal rendelkezzünk. But just recently, it's also shown that vitamin D3 has a lot of other very important health benefits. De nem olyan rég tudományos orvosi munkákból kiderül, hogy a D3 vitaminnak is nagyon sok más egészségügyi élettani hatása van a szervezetünkre. So when you are out in the sun will make an enhanced synthesis of vitamin D just under your skin. Ha elég ideig vagyunk kitéve megfelelő napsugaroknak, akkor a bőr felületen keresztül képesek vagyunk szintetizálni, azaz előállítani a D3 vitamint. But that depends that you are exposed to sun long time enough. And perhaps you have a lot of sun in the middle of Europe. In Norway, it's limited sources available. És természetesen ez azt feltételezi, hogy hosszabb ideig legyen kitéve a testünk napsütésnek, ami talán elérhető az itteni délebben élő európai állampolgárok számára, de az biztos, hogy mi számunkra, akik itt élünk Norvégiában, ez egy eléggé kérdéses művelet. And that is why we in the past in Norway took a lot of cod liver oil, the first generation of pure Arctic oil, where they found sufficient amount of vitamin D3. That is why we use cod liver oil in Norway. És ezért is kezdték el használni annak idején a norvégok a tőkehal májolajat, amiben nagyon nagy mennyiségben volt felelhető a D3 vitamin. Tehát ennek a tőkehal májolajnak pontosan ezért volt ekkora nagy keletje a norvégok között. But we see that we have the sun to help us to have vitamin D, but a lot of people are deficient in vitamin D. And on the left side of this figure, we see some of the symptoms coming of lack of vitamin D, where you have muscle weakness, where you have malformation of bones, and where you have problems to sleep, and where you even can have cognitive brain changes because of lack of vitamin D. És igazából a D3 vitaminról nem olyan rég kiderült, főleg itt a képernyő bal oldalán soroltuk fel a kék színű oszlopban, hogy nagyon erőteljes immunrendszer erőssége van, de nagyon sok ember hatalmas hiányba szenved, és ilyen hiányokat az izomgyengeség, a csontoknak az elváltozása, bizonyos esetekben elég súlyos, úgymond álmatlansághoz vezet, kognitív problémákhoz, ugye, ami az agyi funkciókra, meg akár, hogy látjuk, rövid látósághoz is vezethet. And this figure shows the long yellow bar on the top, representing vitamin D, that close to 100% of the people in Europe are deficient in vitamin D. És a képernyőn látható táblázat sárga vonalai azt jelképezik, hogy Európa lakossága a különböző vitaminok tekintetében mekkora hiányt szenvednek. Itt például a D-vitamin a leghosszabb, mint látjátok, és ez gyakorlatilag közel 100%-os hiányszintet mutat. And that is one of the reasons that we have included vitamin D in our K2 product.
És ez az egyik fő oka annak, hogy a D3 vitamint is a K2 vitaminunk mellé párosítottuk. But you also see that recent research, and this is very relevant just today when we have an awful virus that is closing down parts of the world, we see that people with a sufficient amount of vitamin D, they have a stronger immune system and will better recover flu seasons and other virus and bacterial caused diseases. És itt a D-vitaminról egy igencsak új orvosi feltárás, miszerint a megfelelő D-vitamin egyensúly nagyon nagy segítsége van az influenzás, illetve megfázásos periódusban, és gyakorlatilag pont abban a periódusban, amit most élünk át, hogy egy ilyen szörnyű vírus gyakorlatilag a fél világot leállította, lezárta, azt vették észre, hogy a D-vitamin nagyban lecsökkenti a különböző mondjuk úgy, légzési megfertőződéseket, amelyek különböző vírusú vagy bakteriálisok lehetnek, és itt gyakorlatilag nagyon-nagyon fontos hatást fejt ki pontosan abban, hogy megelőzzük a megfelelő szintű D3 vitamin kiegészítéssel mindezeket az eseteket, a hűlés, meg az influenza, meg vírusok által okozható ilyen problémákat. So this is then one of the reasons why we say that we should use K2 all life through, and we should use vitamin D3 all life through, in order to let the body have sufficient strength to stay healthy in normal days and in difficult ways. Igazából pontosan ez a fő oka annak, hogy életen át juttassuk be a szervezetünkbe a K2, illetve a D3 vitaminokat úgy az alatt az időszak alatt, ami alatt egészségesek vagyunk, illetve semmi nagy gond nincs, úgy azokban az időszakokban, amikor esetleg gond van a környezetünkkel, meg saját magunkkal. So we are approaching the end of this talk, but you see then that for me to be proud of ecology, to be proud to work together with skilled and very interesting people all over Europe, it is a pleasure to recommend you to use omega-3, to use K2 together with vitamin D3, and that will make you the healthiest version of yourself and give you this extra strength and energy that may be on the winning team when you will challenged and meet challenges in life. És igazából nagyon büszke vagyok arra, és most már közel így a beszélgetésünk végéhez érünk, hogy itt a munkám során, úgy a tudományos együttműködés, illetve fejlesztés során kimagasló, tudású emberekkel, személyiségekkel dolgozhatok együtt ebben a témában, és így a összeszerzett tudás birtokában kiemelten állíthatom azt a tényt, hogy igen, fogyasszuk minden nap az omega-3-at, K2, D3 vitamint, amilyen mennyiségben tudjuk, azért, hogy megerősítsük a szervezetünket, és a kihívásokkal teli életszakaszokban az élet győztes oldalára kerülhessünk. And just as for omega-3, we are testing our consumers, myself, for the starting values of both K2 and now also vitamin D3. És még egy igencsak fontos mérföldköve a beszélgetésünknek a képernyőn található K2, illetve D3
vércsepp analízisen nyugvó orvosi tesztünk, amelyik felméri a fogyasztás előtti K2 vitamin, illetve D3 vitamin szintünket. And be aware that when you take omega-3 on a regular basis, we gradually build up the omega-3 concentration in the blood. So if you forget one capsule one day or one spoonful of oil one day, you still will be on this line. És az a érdekes észrevételünk, hogy ugye az omega-3 fogyasztással is összekapcsolhatom a mondani valómat, miszerint, hogyha minden nap fogyasztod az omega-3-at, a készítményeinket, és tegyük fel egy alkalommal kimarad, akkor is az a dózis, ami szükséges ahhoz, hogy téged ezen a vonalon, ezen az egészséges vonalon tartson, kialakítható. When you come to measurement of K2 and D3, this is vitamins that is not circulating in the blood as much, but goes directly to the different tissues to do their job there. És ugye az omega-3-mal ellentétben a K2, D3 vitaminok azok nem folyamatos, mondjam úgy, jelenléttel vannak a vérkeringésünkben, és ezek egyenesen a kijelölt arra, mondjam úgy, fogékony szövetekhez kerülnek, és oda szívódnak fel egyből. So therefore, depending on which time of the day and the time of the last intake of the capsule, the measured values can vary up and down because it's taking out of the bloodstream rather fast. És igazából ennek függvényében, hogyha nem veszed folyamatosan, fogyasztod a K2-D3-at, és egy ilyen orvosi tesztet csinálsz, ez egy ilyen állandó fejle, ilyen hullámvasútszerű képet rajzolnak ki számodra. But also for K2 and D3, we have recommended good, healthy values, and we will be able to see that people using the product will improve their measured values as well. De hála az égnek rendelkezünk ezzel a orvosilag alátámasztott teszttel, amelyik ugyanúgy a K2, illetve a D3 szintet ki tudja mutatni számodra, hogyha megfelelő, mondjam úgy, mennyiséget fogyasztod, akkor X idő elteltével hogyan állsz te a véredben, szervezetileg mindkettő vitamin esetében. So therefore, my last word to you tonight is to say thank you for listening, and please, for yourself, for everybody that loves you, try to use this product and let other people use them, because then they will be the healthiest version of themselves and stay healthy as long as possible. So thank you for listening. És engedjétek meg azt, hogy utolsó szóként kiemeljem azt, hogy mennyire fontos az, hogy fogyasszátok ezeket a termékeket, konkrétan, és mégpedig azért, mert mindezeknek a vitaminoknak, úgy az omega-3 tetetlen zsírsavnak az életünkre kifejtett hosszú, egészséges, mondjam úgy, szerepe van, és ezt mindenkinek mondjátok el, mutassátok meg a szeretteiteknek, hogy ők is fogyasszák, mert ugyan az ő életüket is ugyanúgy alá tudja támasztani mindezben. És akkor ez lenne az, amit el szerettem volna mondani ma este számotokra. Meg szeretném köszönni a figyelmeteket. Hogne, thank you so much for your amazing presentation and the wise words you have shared with us tonight. Yeah. And thank you for a good collaboration, Robert. I think the two of us make a very good team. Megköszöntem a professzor úrnak a nagyszerű és felkészült, mint mindig előadását, és professzor úr megdicsért, hogy köszönni szépen a munkámat. Mi mindig azt szoktam mondani, hogy nagyon jó csapatot alkottunk így együtt. Thank you very much, Hogne. László, köszönjük szépen, szót átadjuk te neked. Hogne, thank you one more, and hopefully see you soon in person.
So good. Thank you very much, Hogne. Thank you very much. Köszönjük szépen, Robi, a fantasztikus fordítást. Még szeretném kiemelni, hogy ezek az információk, ezek annyira időszerűek, annyira aktuálisak számunkra. Azt hiszem, hogy soha nem volt annyira időszerű és annyira aktuális, hogy mik azok az eszenciális dolgok, amit meg kell tegyünk nap, mint nap, mit kell fogyasztunk nap, mint nap, hogy az egészségünkre fantasztikusan tudjunk vigyázni. Egy bejelentéssel szeretnék még szolgálni. Ugye azok, akik azt akarjuk, hogy nem csak mi legyünk egészségesek, hanem a barátaink, ismerőseink, és esetleg a barátaink, ismerőseink ajánlják tovább ezt a küldetést. Az a bejelentésem van, hogy vasárnap este, ismét este 8 órakor, Robert Heldállal, az Ecology Diamond ambassadorával lesz egy üzleti bemutatónk, amire szeretettel meghívunk mindenkit, és hívjatok meg másokat is, hogy minél többen legyünk elhivatottja ennek a küldetésnek, és minél többen legyünk egészségesek, minél többen legyen érdekünk abba, hogy továbbadjuk ezt a küldetést. Még egyszer köszönet mondunk mindenkinek, akik itt voltatok, itt voltak. Kívánok szép jó estét mindenkinek, nem utolsóra jó egészséget, és viszontlátásra vasárnap este. Szép